10 szó, amit senki nem tud helyesen leírni. Az első Argentína, illetve az argentin. Az argentínát az sokszor rövid ível írják itt. Az hibás, mert hosszú ível kell írni. Az argentin pedig rövid ível. Második szó a bújik. Azt hosszú ível írják helyesen, nem pedig röviddel. Harmadik az eltén. Az eltén az elvel írják helyesen, nem pedig ével. Negyedik az e-havi. Azt külön írják az e-t, és külön a havit, nem pedig egybe. Ötödik az eképpen. Azt 2 k-val írják bizony. Az a helyes. Hatodik a Firefox-szal. Az X és S-szel írják egybe, nem pedig Firefox-szal, tehát S nélkül vagy kötőjellel. Gyakran írják helytelenül a Google szót, mert 1G-vel szokták írni, és a helyes pedig a 2G. A 3 éves pedig egybeírjuk, mert nem 3 darab éves, hanem 3 éves. Görög klasszikus, a higgyétek, azt nem G-jével írjuk, vagy nem 3G-vel, hanem 2-vel, 2G és egy Y-nal. Az utolsó pedig a légiforgalom. Azt viszont külön írjuk.